Miss és ebben a videóban egy videót osztom el mi. Mindegy, szóval ebben a videóban egy ilyen unboxingos videó lesz, nem nekem, hanem anyukámé. Karácsonyra rendeltem neki az almástokoktól, amit a leírásban lent lesz. Mutatom is, hogy mit rendeltem neki. Neki egy telefontokot rendeltem, mert hát ugye ő váltott telefont iPhone 7 Plus-ra, és úgy gondoltam, hogy neki csak egy telefontokja van, és úgy gondoltam, veszek neki egy másikat, ami, hogy lássátok, egy ilyen mandulás és így néz ki, és szerintem nagyon menő. Anyukámnak is fekete színű telefonja van, iPhone 7 Plus-ba, és ugye itt van még a logója is, hogy almástokok. Ez majd persze be lesz majd csomagolva, egy szép kis csomagoló papírba. És ahhoz vettem még egy ilyen nagyon édes, médes, bödönös kis zacsit is, ami nem volt drága, mert találtam ilyeneket, és mondom, ez nekem kell. Ugyanis hát nekem ez nagyon megtetszett, és mondom, ez nekem kell valakinek odaadni karácsonyra. De hát ahogy látom, már meg is érkezett anyukámnak, és egyébként itt van, hogy november 13-án kellett volna megjönnie. És még illetve, hogy én ebbe is bele fogom majd takerni. És hát szerintem ennyi. Meg ugye ez be lesz szépen csomagolva, meg ilyesmi, úgyhogy happy! Igen, majd az oldaluk lent lesz a leírásban, és írjátok meg, hogy milyen videókat szeretnétek még látni tőlem. Igaz, hogy nagyon régóta volt videó, de hát ez van. Szóval, vagy szóval, hogyha tetszett, akkor like és iratkozzatok fel. Sziasztok!